Üdvözlöm a kedves nézőket a Pecológia egy újabb epizódjában. Most Maros megyében vagyok, a Kárpótrom Transzilvánia horgásztavon, ahová meghívott a tógazda. Egy kicsit bezavart az óra átállítással a nyári időszámításra, de még így is idejében megérkeztem a tóra. Hamar neki is láttam az etetőanyagok beáztatására. Az etetőanyagokat a horgászat napja előtti estén készítettem el, de a horgászat előtt mindig érdemes még hozzáadni egy kis nedvességet. Kétféle etetőanyaggal indultam neki ennek a horgászatnak. Az egyik egy szemcsés gabonás etetőanyag, ami intenzív aromával rendelkezik és kiválóan bomlik szét a vízben. A másik etetőanyag kétféle kukoricás etetőanyagból tevődik össze, amiket még száraz állapotukban összekevertem, majd így kevertem be alkoholos aromával. Az egyik etetőanyag szemcsés kukoricás volt, a másik pedig egy finomabb etetőanyag ugyancsak a kukoricásból. Aromázásra azért választottam alkohol alapút, mert a víz még mindig hideg, és szükségem volt, hogy az etetőanyag gyorsan bomoljon szét a vízben. Erre kiváló az alkohol. Az aromát egymagam állítottam elő, konzerves kukoricának lendöttem a levéből egy keveset, majd azt 50 fokos szilvapálinkával töltöttem fel. 24 óra után leszűrtem a levét, és így keletkezett egy alkoholos, teljes, kukoricás nedű, ami kiválóan talál az etetőanyaghoz. A maradék konzerves kukorica egy későbbi projekt része lesz, de arra majd kitérek a közeljövőben. Amint megrostáltam az újonnan benedvesített etetőanyagot, hamar összeraktam a bottartót, felszereltem a botokat, és jöhetett a horgászat. Az első halak viszonylag hamar jelentkeztek. Emelni akartam az esélyeimen, ezért elkezdtem variálni a horogcsalit. A részben műanyagból készült horogcsaliknál én főképp a színre és a csali felhajtó erejére figyelek. Nagyon aromázott kell legyen az a horogcsali, hogy érdekeljen az íze is. Jelen esetben egy narancssárga Wafters felhajtó erejét próbáltam növelni egy lefaragott fehér pop-uppal, és nagyon úgy tűnt, hogy az ötlet működött, hiszen a kárászok továbbra is jöttek látogatóba, és aztán jött egy nagyobb amúr is, aminek kapása nagyon érdekes volt. Éppen csak annyira húzta a zsinort, hogy a kapásjelzők ne kapcsoljanak be. De ha nagyon figyeltem, akkor láttam, a botspicce enyhén emelkedett. És ugyan a szél fújt, számomra azért nyilvánvaló volt, hogy az a mozgás már nem a szél műve. Ez az amúr után tudtam, hogy a horgászat meg van mentve. Kitartóan folytattam a munkát. Laza, de ugyanakkor lényegesen stabil időintervallumokat betartva frissítettem újra a horgászbotokat. A szél aztán elkezdett megszűnni, és lassacskán megjelentek a pontyok is. Szépen húzogattuk kifelé a szebbnél szebb halakat, a szomszédommal, Paul Kadarjúval együtt. Paullal már lehetett találkozni egy korábbi videómban, a tavaly tavasszal megszervezett Sárpataki barátságos horgászversenyen. Fontos volt ezt megjegyeznem, mivel Paul nagyon jó horgász. És ha Paul elkezdi fogni a halakat, és én nem, akkor az tiszta jele annak, hogy valamit nem csinálok jól. De jöttek szépen a halak, szépen jöttek kifelé ebből a szép tóból, aminek 40 horgásztandja van.
A Carpodrome Transylvania horgásztó 2021-ben nyílt meg. Ez egy catch and release rendszerben működő tó. Nagyon sok pont található benne, több kilós pontyok. Eddig a legnagyobb kifogott pont 17 kg körül volt, egy buffalo ponty. Pontosabban 17,3 kg. Aztán található a tóban nagyon sok amur is. Ezek közül az eddigi kifogott rekordméret 16,8 kg. Van aztán még lapátorrú tokhal is, amiből már kifogtak egy 18 kilósat. Természetesen nem kevés kárász is van a tóban, aztán nagyon szép számban csuka és süllő. Minden bizonnyal van süger is, és ki tudja még milyen halfajok. Visszatérve a tóra, 20 horgástand van az egyik felén, amiből 10 házikóval együtt bérelhető. A teljes távolsága a bolyákig körülbelül 120 méter. A másik felén a távolság a bolyákig körülbelül 60 méter, és ott többnyire feederezni meg úszozni szoktak a horgászok. Ejtenék néhány szót a használt horgászfelszerelésemről is. 4 méter 20 cm hosszú botok, 8500-as méretű orsok, 0,28 mm-es főzsinór. Tudni illik, ezen a tavon a szabályzat megköveteli a minimum 0,25 mm-es zsinort a féderes horgászat esetében, ahogyan én is horgáztam. Nagy metódkosarakkal horgáztam, és nem folyamodtam ráetetésre a kifogott halak után, mivel a víz még kellően hideg. Viszont minden egyes kosarat duplán töltöttem meg. A horogelőke 7,5 cm hosszú volt, 10-es méretű, erős horoggal. A horogcsalit azt már mutattam. A nap végére kicsit el is fáradtam, mert őszintén megvalva egyáltalán nem volt egy könnyű horgászati nap. Engem kényszerített a meghívás, és hogy ne valljak szégyent egy nagy halállománnyal rendelkező tavon. Nagy megtiszteltetés volt számomra itt horgászni, és csak komoly odaadással sikerült elérni ezt az eredményt is, ami ugyan csekély, de legalább van hely a fejlődésre. És nem utolsó sorban motivált a nagyszerű szomszédhorgász. Ma azt tanultam meg, hogy érdemszerű eredményeket csak maximális komolysággal és odaadással lehet elérni. Én köszönöm szépen a figyelmet, kérem jelezd a tetszésed egy like és hozzászólás által, ezek mindig segítenek engem, látván, hogy milyen irányba haladjunk tovább ezzel a csatornával. Ha még nem iratkoztál fel a csatornára, kérlek ne habozz, mert számomra nagyon fontos, és tudd meg, kedves horgásztársam, hogy nálam előbb van a szó, és aztán a szerződés. Én nagyra becsülöm minden horgász idejét, akik megtisztelnek a figyelmükkel. Még mielőtt elbúcsúznék a következő epizódig, és hagynám tovább a felvételeket beszélni, szeretnék közölni egy dolgot. Beindult a horgászati szezon.